that. I'm sure there's a way. Oké, le van szakadva itt ez az átjáró. Follow És me. I have an idea. utat akarnak találni, mert akkor ott ki tudnak menni innen. Megszöknek lényegében. Direct character control. You can hold down the left click and move your mouse in order to take direct control of your character. Direct control. Automatic follow. Ja, értem. Meg lehet határozni egy útvonalat neki. Benes! Ne. Jó, menjünk innen. Túl bátrak vagyunk. Ja, hogyha nyomva tartom, akkor direkt kontrollba tudom mozgatni a csajt. Értem. Ez a lényeg. Nem kell klikkelgetni. Az se rossz. Jó, itt nincs más egyelőre. Nem tudom, hogy kéne bejutni. Itt csak ennyi van. If we build up enough speed, we should be able to use the height difference on the edge of the precipice as a takeoff ramp to get to the tunnel on the other side, and then get to the surface. Sure. Ja, az a terv, hogyha fel tudnak gyorsítani elég nagy sebességre, akkor át tudnak ugratni a motorra Back in the days with my band, I always used to repair our old van on tours. Csak hogy meg kéne javítani hozzá a motort. First, I want to take a closer look at these bodies and maybe figure out what happened here. Oké, közelebb pillantást kellene vetni a testekre, és ki kéne találni, mi történt itt. Lelőtték őket hátba. Oké, mi van ott? Uniform, egyenruha. Second World War, másik világháborús egyenruha. The fascists who triggered the war before they herded up and massacred millions of innocent people. Gas tank. Full tank of gas. Tele van. Looks as if they were headed for the exit tunnel. It's like they were ready to head out. Looks like they were in a hurry, judging from their position. Tele van a tank, úgyhogy van benne gázolaj. A bunch of World War II fascist soldiers ended up here. Right. Who killed them just as they were about to ride out of here. One thing's for sure, though. We've got to give this motorbike a try. What? What are you saying? You mean you want to jump over the ravine? Exactly. But the keys aren't on the bodies, I checked. They must be somewhere inside the train. You go and find the keys while I take a look at this motor. Will do. You'll be okay? Don't worry, love. I'm sure this beauty and I, we're going to become best friends. Meg kell találnunk a motor kulcsait. Fogadjunk, hogy a tisztnél lesz a kabinba, csak szólok, hogy ez biztos, hogy úgy lesz. Úgyhogy körülnézünk először ott a testeknél, és akkor utána vissza a kabinba. Tetszik az ilyen játék, szeretem, az ilyen kikapcsolódós. What the heck happened here? Itt ezeket nem lehet megnézni. Let alone the train. Hittem külön meg lehet őket, de nem. Looks like it was caught in a rock slide decades ago. Crazy to think that no one's found it until today. So the train was supposed to be hidden in this cave, but it looks like it all went wrong after the rock slide when these men were executed. Na, ugye senki nem találta ezt meg évek alatt, ezt a vonatot. És hogy ráomlott a barlang, a sziklák, és azért igazából használhatatlanná vált. Na nézzük. If you get stuck, you can listen to a hint by using... What?
Wait for the push to be full and click on the button. Ez azt írja, hogy valahol beragadok, akkor you can listen to a hint. Jó, ezt nem teljesen értem még. Itt írja. De mivel... Sorry, whoever you were, but I need to do a quick search. Így van, most keresjük a kult, mondtam én. Igen, nyugissabb. Na nézzünk körül, srácok, ott mi van? One last drink to work up some courage. Utolsó fia. Ha itt vannak fiókok. Na most, ez az. Nothing interesting here. Semmi érdekes itt. Igen. Alul. I don't think I can make any use of that. Nem hiszem, hogy ezeket tudnánk használni. Igen. Vissza. Másik oldal. Let's search somewhere else. Jó, keressünk valahol máshol. I don't think I can make any use of that. Ceruza, hát erre is azt mondta, hogy nem hiszem, hogy tudnám azt. Várj, itt egy pisztolyget. That must be the shooter. Ja, mert ez saját magát kivégezte. Ó. Jó van. És hát nincs jól, de most jól van. Ott egy levél. Nézzük. I will be nothing more than a shack of bones by the time you, whoever you are, read this letter. Mire ezt elolvasod, én nem leszek másik egy rakás csont, halmaz kb. Every day I have learned to be ever faithful to the fatherland and carry out my duty in the name of our micsoda illustrious leader. Ja, ezt gondolom a öngyilkosság előtt leírta a dolgait. Ezt nem olvasom végig. I have hidden the ignition key. Na ez a lényeg, nekünk az utolsó sor. Elrejtette a kulcsot. Ignition key as a matter of form. Romance for me to do a duty. Our leader homeland. Igen. This treasure will remain hidden. Treasure. Mi lehet a vonaton, srácok? Trips have become alarming. Try to escape. Jó van. Ja, várjatok. Levelet nem lehet megforgatni? Nem. So this brown shadow officer shot his own men and then killed himself to make sure the train was never found by the Allies. Whatever it holds must be priceless. Na, összefoglalás, ez így egyszerűbb. Szóval a levél arról szólt, hogy a csaj elmondta, hogy ez a parancsnok, ez a saját emberével végzett, majd magával is végzett, hogy ez a treasure, ez a kincs, ez a vonat, ez ne jusson a szövetségesek kezére. Oké. Strange, a hollow shape. There must have been something in it. Igen, ebbe valaminek kell lenni, azt mondja a csaj. Strange, a hollow shape. There must have been something in it. Aha. Hogy működik ez? Nem lehet forszolni. Itt van még valami, várjatok. Működik a... What? Működött a lámpa, hogy picsám. Strange, a hollow shape. Ennyi idő után, hogy működik a lámpa itt. Ott a keze. Aha.
Ott van egy kapcsoló, és rejtett fiók, és ott lesz egy kulcs. Azt a... Oda néz. The distinctive symbol of the Brown Shadow fascists. Many A countries Brown have Shadow banned it. faszisták. Faci. A Brown Shadow barna árnyék. The distinctive symbol of the Brown Shadow fascists. Many countries have banned it. That's just fine by me. Ugye erre mondtam, hogy fiktív, hogy a nácikat helyettesítik ezzel, hogy Brown Shadow igen, fasiszták. Oké. És elméletileg akkor ezt be tudjuk rakni ide. Use. Aha, várjatok. Nem jó. Milyen irányba kellene beállni? Így jó. Ott a kulcs. Find the keys. Ez a motorbicikli kulcsa, meg a izének a kulcsa, lakatnak One a of the keys kulcs. is still covered in blood. Must be the one for the motorbike. Vérben úszik a kulcs, az egyiknek a izének kell lenni. Oké, zsír, mehetünk. Ez tetszik ez a játék, srácok, ez nagyon jó. Szeretem az ilyen nyomozós cuccokat. Kinyitjuk a vagont, ha sikerül. Arra nem volt, hogy elhúztok animációba, fuck. It hasn't been started for too long. But leave me to it and I'll see if I can get it going. If I can just get it to kick-start, we might be home free. Ja, ugye régóta nem volt elindítva, aztán nem indul. I will let you get on with it. Can I help? Anything I can do? We haven't got much time. No, I'm good. Why don't you look around? Maybe inside the train there's something that can help us once we get out of here. Azt mondom, miért nem Okay, mennétek I'm on körül, it. hát ha a vonatból találunk valami hasznosat. Itt a kulcs. The key to the carriage. Helyes. Itt a kulcs. Oké. Akkor most nyitjuk ki a lakatot, zsír. Azt mondtam, megpróbálj berugdosni lábba, amúgy. Elvileg. Hát mivel rozsdás lehet, eltörik. Erről nem volt szó. Várjatok. Ehhez milyen szensz kell, öreg? Rajzolok az egérpadon. Oké. Mentem egy 10 kört, nem számít. Az kemény. Most ez miért esik el? Ezt nem értem, Getz. Ja, értem. Nyomogatni kellett, azért pulzált, jó. Elindult a motor. Kate, your chariot's waiting. Hey, A hintó előállt. Tele van kincse, arany, holy crap. Wow. műtárgyak. This is worth a fortune. I can't believe it. This is gonna come in nicely when we're on the road, babe. Komoly. Azt a rohadt életbe. Mik vannak itt, ember? De I durva. hate to think what became of the owners of all these stolen objects. Aranytál.
Beszarás. A masterpiece. Brown Mestermű. Shadow must have looted it during World War II. Loot. Hoppá, hoppá. Abban mi van? Oh my god. Na mi van a levélbe? What? What? What vagy join her? Join her. You gotta see this. Ó, vegyünk egy... Micsoda, look closely, nézzük meg közelebbről a képet. Yeah, it's pretty well done. I like the color of the rock face there. Is that what fascinates you? No, Kate. There! Look! It's right under your nose. Ja, az aláírás. It dates from 1937, apparently, but I can't make out the signature. Cola? Koba or something like that? Anyway, what's so fascinating about it? You mean you can't see? Take a closer look. Ez a közelebbről. Sorry, you'll have to be more specific, Katusha, because I still can't see. Look again, there. The girl. She's your spitting image. Hát teljesen hasonlít ránk amúgy. You really think she looks like me? Come on, you gotta admit it's incredible, right? Ugye egy Either way, I hasonlóság suggest you put it lenyűgöző. away. We'd better get going. Rajza képen az hasonlít ránk. Na mi van még itt? Looted painting. Oké, erre mi van? Oda néz. Kancsó. It must be priceless. Now I understand why the Brown Shadow wanted to hide the train so badly. There's a veritable fortune in loot here. Felbecsülhetetlen értékű lehet. És már érti, hogy miért rejtegették ezt a vonatot. Beszerás, csomó festmény, műtárgy. Loot. Ennyi? Nincs más? Jó, más talán nincs, ugye? Oké, leave carriage, You should mehetünk. take another look, Kate. It looks just like you. Húzzunk Come innen. on, Kate. You gotta admit she looks like you. It must be a sign. Hold it right there, girls. Uha! Picsába. Ideért a börtönőr. All right. You've caught us. But take a look inside this carriage. The train is full of treasure. We could all escape with tons of it. Just look. Don't move. Hogy benézett. Listen to me, Simona. You've always been good to us, so why can't we help each other now? We'll Mindig be is jó volt stronger hozzánk, miért ne together. segítenénk egymásnak. Együtt erősebbek Sure. vagyunk. You've been nice little prisoners. I have nothing against you personally. But why can't I keep the treasure for myself? Miért tarthatnám meg a kincset I magamnak? could leave this rotten prison. Nobody will know. I could even say you tried to escape, which wouldn't be a lie. Simona, don't. Don't Ja, take hát it már rögtön personally. megmérgezte az I just elményt need ez a a change kincs. of life. I think you can understand where I'm coming from. Áj, bassza meg. A katyusát lőtte le szerintem. Rájött, akkor nem jó itt valami.
My sweet Katusha. Oh, Kate. Poor Kate. Now you're on your own. With a train full of treasure. Save your strength. It's gonna be alright, minden rendben lesz. It'll be all right, Katusha. No. Not for me. Hush, Nem Katusha. nekem. Listen. That girl in the picture. Ez a lány a It would have been képen. so cool to go looking for her together, wouldn't it? Nothing's changed. I'm still taking you with. No. You gotta go. You gotta go. And find out before the guards come. Find that girl. All right? Kate, Meg kell találni azt a lányt, de hogy? Hát love you. Remember me, Kate. I'll close my eyes now. de még a zene is találó amúgy. Hát ez szomorú. Goodbye, sweet Katusha. Gép, köszönöm szépen a 100-as cheers, köszönöm, köszike. Oké, hát akkor nincs más hátra, menni kell. Jó, azt már könnyebb indítani, ez egy tekerésből meg volt. Freedom Achievement. Hátra menjünk, lendületet veszünk. Szegény lány. Vagy hát nő. Jönnek az őrök. Most se tűnik gyorsabbnak amúgy a szekér. Jól néz ki nagyon, igen, szerintem is. A ötletes ez a megoldás, hogy így keresgetni kell a kulcsokat, tök jó. Kijutottunk. Német technika még ennyi idő után is jól működik a hóba. Hát azért kicsit hideg lehet úgy. Müller, Wagen. Na, oldalkocsit azt lepattintottuk. Hungári, oda néz. És ez az a régi Nagy Magyarország térkép.
Wagen. Wagen Flower District. Virágos negyed. Miss Walker? Miss Walker? Ah, there you are. Most meg mennyi idő telt el? Sorry, I was miles away. Please excuse me, Frau Wagner. I was trying to decipher this. Is everything okay? I found these for you. They might help you find that Müller shop you asked about. Találtak Thank némi you, Frau információt Wagner. Thank you so much. Müller You're bolttal very kapcsolatban. welcome, dear. I'll be at the reception desk if you need anything else. Ismerős arc? Melyikre gondolsz? A csaj, az ugyanaz a csaj szerintem, csak eltelt némi idő, kinőtt a haja. Throughout the adventure, your object will be loaded in the diary. Kata Walker. Oké. Nézzük csak. Use the phone book. Igen, és akkor... Katyúsa. Seeking Kate Walker. Dear Miss Foster, thanks for the information in your last letter. Aha. Úgy gyerekek. Van itt annyi cucc. Right. Guess I'd better start looking for shops called Müller that are likely to sell art supplies. Oh. Megérkeztünk, haver. Itt az összes Müller bolt. Nagyon jó. Nézzük, ugye van itt halászbolt, van ilyen öltönyös, Müller, General Store, cipő, Müller és Schulz, Antique Dealer, szerintem az volt az, nem az antikváriumos. Lapoz nem lehet, szerintem az antikváriumos lesz a miénk. Ja, várjál, nem, itt van Müller, Pawnbroker, Paintings és Gold. I guess this shop is as good as any. Mert ugye festmények voltak, meg izék voltak. Szerintem ez lesz az. Check the three right shows that are likely to have... Micsoda? Have sold the paintings case. Oké, a másik az az antikváriumos. Ahol eladhatták a festményeket. Hova adhatták még el? Restaurálásos ebben még esetleg oda el lehetett. Clockworks. General Store. De és a General Store. Húha. Three right shops that are likely to have sold the painting case. Mondjuk a General Store az inkább ugye az eszközök. Várjatok.
Olivia sent me a plane ticket for New York. What if... No, forget it. Ez a levél, amit a börtönbe kaptunk meg. Nem tudom, hogy mit lehetne még kiválasztani. Szia, Freddy! A painting case az pontosan mit jelent? Az ilyen tároló? Painting case, festőtok. Aha, az azt jelenti festőtok, festménytok. Első ránézésre azt hittem, hogy ez a Red Dead Redemption 2 katalógus füzete. LOL, pluskat. Majdnem. Painting case. Antique. Paintings. Vagy a Generátor, vagy pedig a Restaurátor. Gourmet Restoration. Egy gyerekek nem tudom, baszki, de legyen ez. These three make up a good basis to work from. Legyen Let's see if I ez. can rule out a Megnézzük ezt a couple using the hármat. map. Azt a rohadt életbe. Find the tree shop on the map. Na menjetek a picsába. Már elnézést. Gyerekek, ez nem olyan egyszerű. A Wagen központba nézzük meg. This shop could sell the painting case. Well, maybe. Mi a szősz? Ó, nem jó. Ott volt a cím. Miért csinálják hülyeséget? Ja nem, cím az nem volt, baszki. Hát ez kibaszás. Várjátok, D3, D4, B3. QR kód vajon működik? Na ezeket, várjátok, E5. Ezeket kell megjegyezni szerintem. E5, D3 és C4. E5, D3 és C4. E5. Itt van-e? E5. E5. Jó, megvan. Csak ezt most mivel pipálom vissza? Erase. Azt mondja E5. C3. C3. És D4. Ugye? Ránézek még egyszer. D3, C4. Micsoda? D3, C4. C4 és E5. Oké, kösz, akkor elbasztam. Kösz. Az E5 az jó, a C4 az nem jó. Ez lesz az, és akkor a... Mit mondtál? D3? És a D3, Wagen. Akkor az jó volt. Mehetünk. Okay. So these three shops are the most likely to have sold the painting case. I need to pick the right one now. Mondjuk az E5 az elég érdekes terület. Köszi szépen. Choose the most relevant shop to go on the map. Hát a button meg. Most relevant, az a Wagen. Feels risky to pick the Müller shop in this district. It seems to have changed a lot. Maybe I should explore my other Ugye options. most igazából a múltat játszottuk, és a Wagen negyedbe volt a izé. Várjatok. Most arra nem emlékszek, hogy honnan jöttünk ide fel. A Wagen negyedbe.
Nem az antikostól. Hú, gyerekek, ez nem olyan egyszerű. Relevant shop to go on the map. Mert a Wagen negyedbe ott volt. Ott adtuk elő a zongora darabot. De ez nem azt jelenti, hogy ott is volt. Lehet, hogy az antikosnál. The antique shop from the phone book is located in this district. Looks like it's full of similar stores. No doubt about it. Menjünk oda. This antique shop is probably my best shot. Oké, az antik shopba megyünk. Jó. Good. Just need to get the painting from my room and I can go and show it to the antique dealer. Oké, a festményt a szobánkból el kéne hozni. It's very calm here. Still haven't bumped into any guests since I arrived yesterday. And that suits me fine. Now I get why they call this part of town the Flower District. Tetszik, hogy mindent meg lehet nézegetni. Oké, menjünk fel zébe. Szobába. Inspect. Hans. According to this flyer, he came to Vagen during one of his trips. Ez kemény. 2, 3, 4. I hope it'll be just as calm when I get back. Luke. Wouldn't hope it still works. Oké, menjünk a szobámba, csak kérdési, melyik az én szobám. Observe, enter. Ez az én szobám. Oké. Inspect. Müllerwagen. The meager amount I've managed to save since I escaped from the mine. Oké, azt mondja, hogy vegyük fel ezt is. Katusha's punk group. Would love to have seen them. Perfect. I just need to take this painting to the antique shop I found earlier. Maybe Frau Wagner can tell me how to get there. Aha. Talán Frau Wagner el tudja mondani, mi a helyzet. Was added to your documents? Igen, itt van. Visiting the district before you leave. Antique district. Oké. Mehetünk. Ezeket kell követnem, és akkor felesleges izéket nem csinálok. Köröket. Erre lefele. Na, merre lehet itt kizúzni? Oh, hi, dear. Hello? So, Miss Walker, were the documents of any help to you? Yes, I was even able to locate the shop I'm looking for. Thank you so much, Frau Wagner. Good. Let me know if there's anything else Szia, I can help Nantlos, you hello, with. hello. Wagen, History of Region, Guest House. My, quest here is closely linked to the region of Vagen. Could you tell me a little bit about its history? I'd be glad to. Oké. The woman I'm looking for must have been about 18 in 1937. Was this an important date in the history of Vagen? Not that I know of, no. But I'm not much of a historian, and I wasn't even born then.
All I know is that the troubles came the following years, with the Second World War. So that year must have been a boom year for fascist ideology, when the Brown Shadow was still just another party vying for power by preaching hate. Aha, stolen art. I found out about the woman I'm looking for thanks to a painting that must have been pillaged by the Brown Shadow during World War II. It doesn't surprise me. Wagen, and by extension all of Ostertal, was annexed and occupied by the fascists just before the war. They sacked, stole, and pillaged everything they could, just like they did in the rest of occupied Europe. Oké, nézzük a guest house-ról az Do you infót. mind if I ask you a few questions about your guest house, Frau Wagner? Oh, I'd be delighted. What would you like to know? The room's just perfect. Thank you so much. There's no need to thank me, Miss Walker. It's my job to make sure my guests are comfortable. És kedveskedünk a And it's not nénivel. every day we get a young American lady on a motorbike in the middle of the Igen. night looking for a mysterious shop. It makes me feel like I'm in a detective novel. Már csak. I'd love to know more about you, Frau Wagner. Oh, there's not much to tell, really. At least nothing that would change the course of history. But I'm sure you've had an eventful life, haven't you? Well, I was born just after the war in Wagen, and I've never left. I opened this place and ran it with my husband until he died a few years ago. I'm sorry to hear that. Sajnálta You see, hallom. nothing to write home about. Then again, we were never ones for excitement, really. But we were happy, my husband and I. Things seem to be quiet today. Oh, there's never many guests at this time of year. Actually, Nincs túl sok is she a vendég, guest here? élnek ebben a szakaszában. Oh, yes. She arrived earlier. An elderly English lady. A former military officer, Na, az if I már understood gyanús. correctly. They say she's come on some rather unpleasant business. A burial, from what I can gather. Jött ide még egy nő, Yes, Miss Walker. angol And she akcentus, hasn't és let hogy go of the valami telephone korábbi since she got here. ilyen katonai valaki. I have a few questions about Wagen. Good. Because if you'd asked me about the latest scientific discovery, I'd have to say pass. But if it's about Wagen, then you've come to the right person, my dear. Antique District. Apparently the shop I'm looking for is located in Wagen's Antiques District. Could you tell me how to get there from the guest house? Your best bet is to take the tram, miss. The town centre is almost entirely pedestrian, and your motorbike won't be of any use there. You'll find the nearest tram stop at the top of the stairs, to your right as you go out of the guest house. Oké. To be honest, I haven't had much time to find out about Wagen and the surrounding area. What is it I should know? For one, Wagen is very old, renowned for its charm and culture. As for the surrounding area, it attracts mountain lovers, Jó néz ki. it being so near to the Swiss Alps, of course. The banks of the Dombra, the longest river in the country, are the delight of summer És Pajátek, vacationers. tudod már mi lesz a választás, amikor összejön a pont? Amúgy. What can you tell me about the district? Well, it's one of the oldest districts in Wagen, traditionally working class. Myself and a few of the other relics who live here do try to keep it from modernization and mass tourism as best as we can. Other districts haven't been so careful, Az and is the igaz. locals have been forced to leave their district because of rising rent prices. Nothing else comes to mind for the moment. Thank you for your time. Well, feel free to come back and ask if you have any more questions. Igaz, ez igaz. Na srácok, menjünk tovább. Visit the district before you leave. Az azt jelenti, hogy visit the Have a district. nice day, Miss Walker. Látogass meg a districtet. Mielőtt lelépsz, hát de baszki. Go up. Úgy gyerekek, itt aztán lehet most nézelődni szarásig. Lehet futni, úgyhogy nincs gáz.
Csak hol van a Leave, ugye? Ez a kérdés most, hogy hiába nézek körül. Azt sem tudom, mi a tök van. Itt még rá kell jöjjek erre, hogy a térkép az mettől meddig, meg hogyan működik. Most már egy free area van. Jól néz ki. Ja, arra mondta, hogy nézzek körül ebbe a negyedbe szerintem, mert itt lesz még valami tennivaló. This district is just so beautiful. Hát ez a virágos negyed, ez tényleg jól néz ki. Ennyi? Azóta már le is léptek innen, hogy látom. Próbálok megtalálni mindent, de azért nem lesz olyan egyszerű. Betty Vaughan is practically all pedestrian. After all those months on the road, I've gotten kind of fond of that old bike. Igen. Keres, hogy a golpa, nem megyünk el innen ki, de mondják, kiderül. Itt lesz a trollibuszos megálló, vagy mi a szösz. Azzal kéne menni majd. Ezeken nem lehet túlmenni, ha jól látom. Aha. Inspect. Ugye ezt mondta az öreg asszony bent a izébe. Visit district before you leave. Na ez a gondom, mit kéne megtalálni? Nem. Állj. Going by what Frau Wagner told me when I first arrived, this used to be a working class district. Nowadays, I bet everyone wants to snap up these old houses, just like in Lehet, hogy Brooklyn. csak ezeket kell ám itt leinspektálni ahhoz, hogy meglegyen. Jó, mindig nincsen meg, igen. Itt jöttünk ki, úgyhogy oda nem megyünk be. Oda, azaz. Na, a kaput azt nem láttuk. Must be the botanical gardens. Too bad it's closed. Be van zárva. Well, the guest house in that neighborhood az. sure are the best things to happen to me since... Who knows? But I Nagyon should jó. go and take the tram now. Szuper, sikerült, mehetünk. Megyünk a trollival akkor át a izébe, az antikváriumos districtbe, már negyedbe. Na, trolli, inspect. Müller shop, oda kéne menni. Travel. First clue achievement. Hangulatos nagyon egyébként. Wagenbaden.
like what the Thor uncovered up in the mountain? At Devil's Pass, you mean? I did hear something on the news before coming out. What's the latest then? They reckon they found remains dating back to World War II, when Alpine resistance networks led refugees across into Switzerland. Nasty times were those. Hogy hallgatózunk. Yes, not the best times in our history, were they? Kíváncsi vagyok meg, hogy hány jelenetet fogunk kapni a múltból, de szerintem fogunk még kapni, ahogy megyünk előre a sztoriba. Ja, most itt a lényege az, hogy kiderítsük el először ezt a csajt, hogy miért van az, hogy abszolút megegyezik a kinézetünk a képen látható vagy festett lányéval. ...2005 ősz. Na, megjöttünk a negyedbe. Csodálatos. Oké, meg kell találnunk a Müller shopot, valamint explore the stars before you talk. Oké, mehetünk. Fedezzük fel ezt az egészet. Typical of the town, judging from what I've seen so far of the architecture here. Az újságos bódi. Ez lesz az antikváriumos szerintem amúgy. Tipre. Cuccokból. An antique shop, but not the one I'm looking for. Nem az, amit mi keresünk, aha. Oké. Körül kell nézzünk alaposan. Ha nem lehet fel... Jó, ezekre kíváncsi volt, hogy mennyire lehet felmenni a lépcsőn, meg ilyenek. Miller's? Oh, straight ahead, Fraulein. You can't miss it. Aha. Ez se az lesz amúgy. No, that isn't the antique shop I'm looking for. Hello. Hello. Jót beszélgettünk. Go up. Majd fel kell menjünk. Müller und Söhne? It's just over there, on the next corner. Következő sarkon azt mondják. Ez lesz az, szerintem. Feels like I've completely lost my appetite since the mines. And yet, Vagan is famous the world over for its cakes. Can't be this way. Müller und Söhne. Ez lesz az, igen, csak már nem akarok bemenni. This must be the place. De most nehogy automatikusan bemenjem már. I thought as much. So, Hans was here in Vagan after all. That hallmark on that sphere proves it. Wonder what that automaton was used for. I have to get a closer look. Well,
But that is Van if someone nálunk lets me in. az a szerkezet, emlékeztek? Azt majd fel tudjuk használni, gondolom. Inventory day. Ring 3 times for urgent matters. Aha. Leltárnap van, úgyhogy 3-szor kell kopogni, hogyha sürgős az ügy. Egyelőre nem megy ebbe, majd mindjárt. Még kicsit körülnézek itt. That reminds me of the Souk of the Yukels. I really miss not traveling with them sometimes. Baszki, jó nagy a hely. Even Simon Steiner wouldn't have done any better. I hope he and his granddaughter are okay. What an authentic district. Oké, most már Brings up mehetünk. memories too. But I should focus on the Muller shop now. Ugye most az összes ilyen részt bejártam a bónuszért, vagy hát úgymond az opcionálisért. Ez a vacak meg, amit mondott, a tréning elméletek segít megtalálni a dolgokat, ha be van tekerve, de ezt nem fogom használni, ha nem muszáj. Mehetünk be az antik shopba. Na, 3 kopogás. Looks like he's busy. I need to attract his attention. Igen, open. 3-szor nyitottam, mi van? A jó ég áldjon meg, ne dobjuk már be. Ja, bocs. Itt van. Mondom, más út nem lesz féltégla. You rang? Yes. Sorry to bother you. Sorry to bother you. Rablás kezeket fel. Hello. I mean, guten Tag. Herr Müller? Guten Tag, Fräulein. I am stock-taking, if you will. Oh, sorry to disturb you, but if you don't mind, I'd like to show you a painting. A painting? Yes, Azt szeretném of someone mutatni I'm egy looking for. festményt. A girl who apparently looked like me. Well, I'm rather busy. But all right. Megnézi, szerintem aztán ketté áll a You füle. see? It has the name of your shop on it. Yes, the label certainly comes from here. It's very old, though. It's the only clue I have as to the whereabouts of the girl. I see. My guess is whoever owned the painting must have been a client of the shop before the painting was stolen by the Brown Shadow during the Second World War. That's all very possible. That was when the shop sold materials for artists. As you can see, we don't sell that type of article anymore. Do you mind if I take a look? Be my guest. Vethetnék rá egy pillantást, legyen a vendégem. Ez a be my guest kifejezés, ez tök fura amúgy. The girl in the picture, the artist, link with the shop. I've been told I look like the model in the painting. Megkérdezik a A csajról. slight exaggeration, no doubt. But is there any chance that you know who she could have been? There's no exaggeration, Fräulein. Indeed, she does look like you. But I'm sorry, I've never seen her. Ő is alátámasztott, hogy valóban úgy néz ki, mint mi, de nem tud semmit róla. Oké. Ki lehet a művész, aki Do you festette? know anything about the artist? Well, I'd say the style is close to the naturalist school, which makes sense given the date on it. The signature is very faint. From what I can make of it... No, the name doesn't ring a bell. Sorry, Fräulein. Nem rémlik neki a név. Igen, hát egy dolog How could maradt. the case have come from your shop? Going by the date, the painting must have been done in my grandfather's day.
nagyapja idejéből származik a festmény. And this type of case would have been used to protect a painting. Or to carry documents, a manuscript, or even sheet music. Apart from that, there's not much else I can tell you. Pity. You were my last hope. I can tell you where it was painted, though, if it's any help. Oh? Yes, I'm certain. That's the refuge at the Silberspiegel. You can make out the mountain circus in the background. It overlooks Wagen and leads to the Swiss border. Right. Mondta a helyet, hogy hol készült a festmény. Just head southeast and get off at the end of the line. Thank you. You've been very helpful. Dél-keletnek kell menni. There's quite a hike from the station to the refuge. Oh, I'll manage. Dél-kelet. Okay. Actually, there is. I noticed an object in your window there. A strange metal sphere which might work with an automaton mechanical heart I have. Yes, it's an authentic Vorarlberg. Do you mind if I try it? No, not at all. Let me get it for you. Na, most belepróbáljuk ebbe a szerkezetbe azt a szívet, ami van nálunk. De kíváncsi vagyok. Here you go. Thanks. Na, nézzük csak. Hello! Itt kapásból kaptunk egy 0, 2, 4, 6 és 8-at. Gec, mi a fasz? It moved. Maybe it can be opened. Igen, azt akarom megcsinálni, hogy kinyíljon. It moved. Maybe it can be opened. Wow, ez poén. Két oldalon van ilyen zár. Oké, mi alapján kéne elindulni? Van nekünk egy invertorink valahol. Itt van ez a cucc. Ezt kellene belerakni, de... Aha. There's all Oscar's data inside. I was lucky enough to steal it from the militia soldier who picked it up at the frontier between Baranur and the Yakast. I just need to find a compatible body for it. That is if I ever get out of here. Na érdes, hogy nyissuk ki. Looks like there's something underneath its scales. Ó, gyerekek, mi alapján kéne ezt csinálni? Mert... Ja, itt... Baszki, hát... Wrong one. Ugh, I need to start over. Wrong one. Ugh, I need to start over. Oké, random, ezt nem fogom tekergetni, itt valami kód kell. Ó, várjatok, itt van-e? Number 293670. Ez ott mi? Oda néz. Ó, várjál már, itt lehet variálni ezzel. Wow! Ez mi? Menj már! Hát ez nagyon állat. A Vorarlberg key. Ez egy kulcs lesz.
Milyen kulcs? A Vorarlberg key. Vorarlberg, ez nem tudom milyen. Ez nagyon jó. Szereztünk egy kulcsot. Na várjatok már, hát mi van még itt? Baszki. 29, 36, 70. 29, 36, 70. 29... Kijön, csak... baszki, ez érdekes lesz. 2... Wrong one. Ugh, I need to start over. 29... Várjál, lehet, hogy szinkronba kell tekerni. Mert ugye a 2 tekerőn más-más számok vannak. Látod ezt? Létezik? Kilenc. 30. 6. Ó, gyerek, rájöttem. 70. Igen. Kinyílt. Azaz! Oda megy a kulcs.